Sziasztok! Napi vlog. A Váci utcában sétálunk. Úgyhogy ja, egész napunkat itt fogjuk tölteni a Váci utcában. Hát, hogy még elmegyünk a Zarába esetleg. Hát ja. Úgyhogy shoppingolunk, meg ja. Igazából az unokatesómnak a apukájának a születésnapja van, azért vagyunk itt, egész napunkat itt töltsük. Hát, ja, egész... Elmegyünk a Zarába. Hát igen. Hát de itt a Váci utcában itt van a Zara, úgyhogy nem kell innen elmenni. Ja. Hát nem tudom. Olyan édes kutya. Ja, nagyon. Csak visszafél, nem fél. Itt vagyunk, unokatesómék még elmentek a Zarába. Énába ugye, ja, elmentek shop. Azt mondták nekem, hogy visszafelé kapok 3 darab labút. Micsoda! Itt sétálunk a Váciba még mindig. Not to me, listen to me. Öcsém, igazából szerintem, hogy 2 hétre abba hagyom a videózást, mert kimegyünk Törökbe. Ha szeretnétek még több ilyen videót, akkor írjátok meg kommentbe és iratkozzatok fel.